Mi a pékát tanítjuk. Lehet, hogy esünk is, de ez vele jár. Figyelj! Ez egy alapmozdulat. Most mondhatok egy másikat. És innen, aki tud, az átugrik, de én páros lábbal átugrok. Most jön a elvtársam. Most azt mondom, gyerekek, olyat mutattak, hogy röhögni fogtok rajta. Nyomjad! Igen, ez is egy pékás mozdulat, és figyeljetek! Ha innen akarjátok a falot, akkor csak ennyi. De van olyan is, amikor, hogy Mászló megmutatja, hogy innen ráugrik ide, innen. De lehet, hogy ő meg tudja azt is, hogy innen átugja a padot. Mindjárt megmutatja. Szóval úgyis lehet látni, hogy valami. Tudsz mondani, tesó? Nem a szüléseket meg a megmutatni. Picit, tehát ez... Még egyet, öcsi. De figyeljetek, skattok, én vagyok a nagy menő. Jaj, nem előzzé, haladjál! Most figyeljetek, én nyomok olyan, hogy kiállulok ki. Baszki, lehorzsoltam könnyűket. Fájok ez. Nem direkt volt. De kemény. A szőke cigány. Most egy sem ott feltűnni. Csinálok egy győzt, hogy most nem tudom mint. Jaj, de közel! Társam, ezt én mutatom meg. Nem, amúgy, azt meg lehet csinálni úgyhogy... Úgy gondoltam én is, hogy... Ugye? De én teljesen fel akartam nyújtani alául. Figyelj, megmutatom. Hanem se kell még egyszer. Igen. Ez nagyon szar. Nem, jó. De hogy? Előre szaltott kéne. Azt tudsz. Én nem. Ott a... Díj, gyertek. Figyelj, innen simán figyeltek. Most jön a társam. Csináljad, elvtárs! Mit csinálsz? Kaptam faszom, jó? Haladj már! Mi? Haladj már! Ha akarsz valamit. Nem akarok. Ja? Pussuk, jönnek az zombik! Jönnek a zombik! Oh! Csúszik a kamera! Ne! Vigyázz be!
Viszont, engedj! Figyeljetek! Elfogom elni a homokba, de jó vagy. Ja, fordítva. Újra! Nem tudom, néztem mi van. Júj! Fasz vagy csinál, összekarcolt. Mindegy, lényegtelen. Ennyi Töröm meg, nem. Töröm meg el. Mehet, tesó! Hogy csináljam, mert... Mert... Menjünk oda. De hova mászol? Minta? Na gyerekek, egy perc. Na csinálj! Én nem úgy gondoltam, falszerűre. Jó. Hülye állat. Még egyszer nem videóztam. Ha? Homokban azért ne izéljünk már. Mi? Akkor itt mit akarsz csinálni? Te akkor itt mit akarsz? A kurva szádat, jó? Motherfucker! Ezek ott mindenkinek föl van oltva a villanya, most azt néztem pont. Nézd, mindenkinek itt, csak arra sor. Figyelj, itt világos, itt sötétül. Vagyis, ezek a nem. Ezek a hogy hívják? Csak ennyi, hogy itt pékázunk. Megmutatom, Szolnoki Gábor volt. Ennyi mi? Gera László. Még megyünk. Még megy. Na. Figyelj, csak a Hadzsimetünk 6 millió. Hátrébb jövünk, mert ez hülye. Béna! Béna! Ez még kajaklik volt. Kaptunk havat, de jó. Azt nem úgy. Leállítjuk a kamerát, és átmegyünk másik területre. Jó. Mindjárt, Istől a gyerkemény! mindjárt jövünk, Ali. Folytatódik a celeb... Lent. Ott van a fogyatékos Gera László. És a gyönyörű Szolnoki Gábor. Jó van? Mondom, ezt még nem. De akkor faszél dobálsz? Kamerázom. Igen. Meg fényék a ló. Nem tudom merre van. Nézd meg mennyi az idő. Mondom, Szegeden majd. Én már innen tudom, hogy... Innen kéne. Egyesül ilyen lépcsőfokokra ugrálni. Ez nem jött össze. Nem. Innen egy fénykép. Na, csőztök, sikatok, majd legközelebb jelentkezünk. Várjál, zoomol. Most mennyi? Na győzt, egy képet. Aztán lehetünk hozzá.